Kósa Lajos közeli kollégája is adott utasítást arra, hogy társai feldíszítsék a jobbikos plakátokat. A Jobbik ezért feljelentést tett, de azt hetek óta nem árulják el, hogy mennyibe került az országos plakátkampányuk. Hitelt ugyan felvettek a kampányra, de a kivitelező cég titoktartásra kötelezi a pártot, így csak később árulják el, hogy mennyibe is kerültek a plakátok. Lopnak és rongálnak, ezt a feliratot ragasztotta ki a Jobbik frakció vezetője Kósa Lajos sajtóirodájának ajtajára. Nem sokkal később a fideszes Halász János átragasztotta a feliratot. Így már az olvasható a Fidesz ajtaján, hogy a jobbikosok lopnak és rongálnak. De, mert ez nem mindennapi bukta, amit sikerült sütniük. Volner János azért ragasztotta le az ajtót, mert szerintük Kósa Lajos közeli munkatársa is adott utasítást a jobbikos plakátok rongálására. Ezért a Jobbik feljelentést is tett. Csonka László ebben az értelemben nem az én személyes munkatársa. Kósa Lajos tagadja, hogy közeli munkatársa lenne, viszont egyetért Csonkával. Mélyen egyetértek egyébként Csonka Lászlóval, magam is fel vagyok háborodva a Jobbik Simicska által finanszírozott kampány vagy plakátkampányán eddig az nem volt divat, hogy mindenfajta alap nélkül köztörnyes bűncselekménnyel vádoljuk meg egymást. Most már a Jobbik ezt a divatot is bevezette. Napot kívánok! Kerestük a képviselőt is, de telefonja a munkahelyén csörgött ki, ahol egyébként vezetőbeosztásban dolgozik. Kolléganője, amint meghallott, hogy interjút szeretnénk készíteni, azonnal letette a telefont. Ami pedig a plakát rongálást illeti, szerintem az mind csebben a tenger mutatja a Fidesznek a jelenlegi helyzetét. Vona Gábor azt állítja, a párt elnökeként sem tudja, mennyit fizet a Jobbik a plakátokért. Ahogy fogalmazott, nem ő az illetékes ebben. Ennek a konkrét számaival kapcsolatban nem tudok önnek hézagmentes információt nyújtani, mert sok más dologgal foglalkozom. A pártigazgató felelősség, hogy ennek mind az anyagi, mind az infrastruktúrális feltételeit megoldja is. Kerestük Szabó Gábort is, de nem értük el. A párt szóvivője viszont elárulta, hogy a kivitelező cég titoktartást kért. Ők maguk kértek üzleti titkot, tehát ebben az esetben mi bármennyire is szeretnénk, nem tehetjük meg, hogy elmondjuk a szerződés tartalmát. A pártnak viszont el kell számolni az állami számvevőszéknek, így majd bárki megtudhatja, hogy mennyibe kerültek a plakátok, tette hozzá a párt szóvivője.